Mi ez a történet? Jobb lesz így. Mind a kettőnknek. Ne menj el pont most, nagyon kérlek. Ne menj el. Igen, hallottam Leticiáról. Hogy van? Egyelőre próbáljuk stabilizálni az állapotát. Ő is májgyulladást kapott. Sajnálom. Elmentél volna így? Egy szó nélkül? Annyi mindent elmondtunk egymásnak, de nem ért semmit. Talán nem gondoltuk át. Kérlek, csak egy percet adj. Mi értelme lenne maradni? Nem bízol bennem, ez érthető. Tudom, hogy ápolónőre szükséged van, de én nem ezt akarom. Mit akarsz, Julia? Felejtsem el, hogy megcsaltál az öcsémmel? És titkoltad előlem hónapokig? Nem. Tudom, hogy nem kérhetem tőled, hogy elfelejtsd. De aki szeret, megbocsát. Te meg tudsz bocsátani? Látod? Minden hiába. Csak fájdalmat okozunk egymásnak. Ne, Julia, várj! Várj, most egy gyerekről van szó. Aki talán az enyém, érted? Lehet, hogy az enyém. Ha elvégezzük a tesztet és kiderül, hogy én vagyok az apja, Julia, én hajlandó vagyok vállalni a felelősséget. Hát nem érted? Nem érted, milyen megalázó ez nekem, mint nőnek és mint anyának? Nem értem, mit jelent ez. Azt, hogy nem lesz semmilyen teszt. Ez a gyerek csak az enyém és kész. Ezt nem mondod komolyan, ugye? Majd meglátjuk. Julia, ezt nem teheted! Jogom van tudni! Nem, neked nincs semmilyen jogod, Antonio. És semmilyen kötelességed, ezt jegyezd meg. Szeretlek téged. Mindig szeretni foglak. De ha olyasmire kényszerítesz, amit nem akarok, minden erőmmel gyűlölni foglak. Julia, nem viselkedhetsz így! Ezzel a problémával ketten kell szembenéznünk! Egy gyerek sohasem lehet probléma. Nekem ő mindig a te gyereked lesz. Mert ez volt az egyetlen vágyam, amióta csak először átöleltél. De semmiféle vizsgálatra nem vagyok hajlandó. Ezt nem teheted. Gondolkozz észszerűen! Te is megpróbálhatnád most az egyszer. Mondd, hogy akarsz engem. Hogy akarod ezt a gyereket teszt és vizsgálat nélkül is. Veled maradok, és egy család leszünk. Mindent. Vagy semmit. Igen? Mindent vagy semmit. Sajnálom, de a szerelemben nem lehet másképp. Julia! Nem foszthatod meg a gyereket az apjától. És engem sem tőle. Isten veled, Antonio.